Megint. Mi? Tedd el. Amúgy az komoly lenne, ott lenne a csöves, sán hívnák a rendőröket, azt minket vinnének el, nem a csöves. Ott ja, de ott ül a kocsiban a Pali, tudod? Na, megnéztük. Atya, van belőle? Az ebben volt. Többet. Ja, akkor... Ja, már ez az én csokim. Útnak indulunk. Jaj, majdnem hátra estem. Úgy, mint a pacaknál. De amúgy jó lett volna, hogyha nem csúszik. Ez fel is azt kell GoPro-nak. Fel. Hát most már telefonnal nyomjuk, már az megbízható, mint a GoPro. Nem tudtuk mikor vett. Na, olyan kurva sokáig bírta. Amúgy nem csak lábon kell videózni. Mindjárt ott vagyunk. Ja, itt is vagyunk már, nem? Kocsi. Ott a fehér kocsi, gyere. Nem, csak megállt. Megyük fel a terepet. Várjál. Kamerát látsz-e valahol? Honnan veszed? Autós lát innen. Menjünk amott. Gyors befutunk. Nem itt amott. Ezt oda hátra, oda a sarkához. Oda hátra a sarkához. Jó? Nem tudom bemenni. Várjál. Kamera valahol? Azért kéne előre feladni, és onnan kiszorogni. Vonat, baszd meg! Most már Budapest. Az erre jön. Gyorsan. Már itt van, fasz! Keci, mi a fasz vagy csinál? Tomi! Hogy is jön? Erre? Nem tudom. Baszd meg! Nyomulja a kerítésnek, kurvára dőltsük ki a faszom, vagy én nem tudom. Baszd meg! Erre jön a kocsis? Nem tudom. Mondjuk az ez is jó lenne, hogyha erre jönne. Mert akkor bemennénk a moda. Csak oda kell maszk. Mindegy, várjuk meg, amíg elmegy a kocsi. Vagyis a vonat. Azt utána, ja. Várjuk meg ezt a kurva vonatot. Píkelj ki. Hova? Hát ide megérte befutni. Kákolya? Várjál. Kamerát nem látsz? Állj le, ne hangoskodj. Na. Itt vagyunk. Nem menj ki, már várjuk meg itt a vonatot.
Mi? Hova? A kurva, én oda nem megyek, hülye, hát minek? Keci. Hát ez hülye. Bemegy a nagy izével. Hát Tomi, oda minek mentél? Minek? Hát ki szúrja a kabátom. Nem vagy hangos, bassz meg. Állj! Oda minek? Bassz meg, erre nem jó. Ó, vagy ne lenne jó. Tüskés geci. Jó napot. Várjál meg! Hát ide megérte. Állj le, ne hangoskodj. Kamerát látsz? Nem, jó. Állj le, ne csinálj semmit. Nem látom ki. Bazzak. Mi? Azt hittem, valami a teremben szívben valami. Hát ami kamerával védve van, az jobb. De csak oda kéne valami, mit akarja az arcod. Mindegy, maradjunk itt, hogy egyem már meg a csokimat. Elézzük fel. Ez egy ilyen tolóhajtó volt itt, ami... Hát, ja. Szerintem itt tároltak valamit. Na, merre menjünk? Merre menjünk, barátom? Itt volt valami. Figyelj, ha már itt van. Ha már ez így itt van. Akkor már... Várjál. Be tudunk beszaladni oda. Tudod mi a szar, hogy itt van ház, és van ott kutya, és pont azt a részt bejöttünk be, ahol kurva közel vagyunk a házhoz, és ott hallgatnak. 8 perc megy a videó. Holnap is lesz egy videó, de az... Holnap is lesz egy videó, azt nem mondom már, hogy hol leszünk. Aki okos, azt kideríti a videóból majd. Kéne csinálni egy ilyen csatornát. Én nekem már van. Nekem már van. Ugyanúgy üvegszelés. Hova menjünk? Várjál. De most oda... De most, hogyha oda elmegyünk hátra, ez nekünk miért jó? Most megy a vonat, most várhattunk volna ott egy jó ideig. Onnan el tudunk szállni hátra a másikhoz. Szerintem. De szerintem ott volt kamera van. Ugye? Társad. Nem az.
Az jó lenne, ha nem lenne benne, mert nem akarok annyira. Hogy holnap elmegyünk oda, azt annyit láttam, rá 2 órára körözik ezt meg ezt. Nem, ott nincs kamera. Ott gyere, ahol én. Ott, mert ott kurva könnyű volt. De meg ott végig mentél. De hova akkor? Oda hátra? De várjál, hülye fasz. Óvatosan, mert ott a ház, ahol laknak. Baszd meg. Nem tudom. Oda? Oda a fához. Nyitva a garázs, szerintem van kint valaki. Mi? Nyitva a garázs, szerintem van kint valaki. Jó van, azt innen hova? Hova? Ott egy út ki, nem? Ott a kertítés mellett, vagy nem tudom mi az. Óvatosan, baszd meg. Itt van valami. Megszúrt. Felrobbantjuk magunkat. Felrobbantjuk magunkat. Menjünk már itt végig mellette. Kerítés van itt. Igen, azért nehogy tudsz legyenek. Vagy kifutni, azt ott a izénél végig menni. Aha. Na mi a terv? Az, legyen. Vannak kint az udvaron. Vagy vannak kint az udvaron, vagy itt vannak az úton valahol. Ez már ott a ház. Ott elmegyünk, vagy itt. Azt kifutunk. Legelől, azt a szántáson meg végigmegyünk. De az lehet, hogy magányt. Mi a szántás? Itt az a terítés mellett. Hát én nem azt mondtam, hanem itt kifutunk, körbe megyünk, azt itt szántáson végig, azt lecsekkoljuk addig a bicókat is. Hát az nagyon hosszú kell. Vagy biciklivel. Na, mondom, menjünk. Mondom, Igen, egy gyerekbe beleáll a izé. Azt tedd el. Az lenne, hogy ott végigfutunk, ott ahol bejöttünk, kifutunk, elmegyünk a biciklikért, biciklivel körbe megyünk, toljuk magunk mellett, valahol ledöltsük, szóval valami gázon megfogjuk a bicikliket, azt elfutunk egyenesen. megnézem, hogy a kocsiba ül-e még a Bali. Igen, arra eltekerünk. És mindig menjünk oda vissza. Ez sok idő. Gyalog meg nem feltűnünk, bazd meg, előbb biciklivel voltunk, most meg gyalog. Lehet vannak az udvaron.
Úgyhogy csekkoljunk ki. Mész előre? Csinálsz? Kifutunk, megnézzük a pali bent ül-e, ha nem, akkor bemegyünk elől. Mész el? Menj. Menj előre akkor. Ott megy a gyerek. Menjél. Fogják meg. Az a kocsi addig nem volt ott. Úgy gyorsan. Üljenek a kocsiba. Forduljunk meg. Üljenek a kocsiba. De. A fejlett kocsi addig nem volt ott. Itt jobbra. Ott ezek, hogyha írnak. Kis telefonálás. Annyira ne legyünk feltűnők, hogy így kamerázom így a helyet. Nem vagyunk feltűnők, hogy akkor benne ül a kocsiba először. Ma benne ül, azt fix látta, hogy onnan kifutunk. Ez milyen vonat? Szerintem is. Ez valami rapszállító. Ez rapszállító. Hát vagy... Tudtad, hogyha benzint vagy dízelt visznek a vonatok, akkor őrzik azt. Tehát vannak ilyen katona, vagy nem tudom mi a faszó. Ez víz. Az gyullékony. Ó, kurva szépek. De van jó. Nem veszi fel. Nem. Hogy? Itt hogy jövünk ki? Itt tovább megyünk egyenesen, nem megyünk jobbra. Bemegyünk a határba, azt hátul be tudunk menni. Hát oké, de hátul szerintem nagyobb az esély, hogy be tudunk menni. Hát nézd már rá, geci, hát ez airsoft. Full airsoft. Itt van a kezdőfel. Szerezzünk engedélyt, vegyünk 2 glockot, airsoftba, azt játsszuk le. Szarok, hogy ismerősömnek mondod. És kizéje átfelejni. Micsoda? Átfelejni, ilyenek snipernek. Kinek? Szarok, ismerősömnek. Azért? Ez abban vonatban nem jönnek. Sima terület. Nézzük meg először határból. Ha nem lesz jó, akkor így befutunk. Amúgy szerintem erre nem jöhetnénk be. Szerintem. De nem tudtam. Hát nem. Vagy is volt rá? Vagyis is állt ki, hogy kurva anyátok, puszuljatok vissza, ide nem jöhettek. Tudunk azt, hogy vagy ott megyünk a rendes úton, vagy itt le jobbra. Itt a jobbra. Itt le jobbra, azt így itt végig a szántásba. Egy kicsit sáros. Hát... Egy jó kontentért, remélhetőleg jó lesz. Az a ház. Remélhetőleg jó lesz.
Ott vannak a győzikék. Ezért nem kell volna le. Most jöttem rá. Ott van amúgy a erdő közt egy ilyen kis lyuk, szerintem ott van egy lyuk. Mondjuk, ha meglátnom minket a traktor fel, így sétálunk át a szántáson. Szántás mellett vagy? Én szántáson. Most már nem, most már igen. Kettő óra 4. Ez az? Várjál, nézd. Várjál. Gyere, menjünk gyorsan. Ugye élsz vagy félsz amúgy? Ennyi. De kúszol. Miért nem fogtad meg, te kúvasz? Óvatosan, bazd meg. Itt nem takar minket semmit. Engedjük el ezt. Most mondom, ezt szerész. Jöhetek mindenkit nyelvkönyvükön. Jöhetek rád. Megértem én. Tomi, hallod? Bele fogunk futni egy vadkamerába. Kurva anyád, engedj már! Asszó. Ott. Várjál, mama, én úgy beakadtam ide. Jaj. Innen beszaladunk. Ott áll a kocsi. Innen beszaladunk. Oda. De várjam, a Egy kamerát, kis hely. ott a kamera. Hol? Várjál. Hol a kamera? Ja, az nem az. Az nem az. Amúgy nincs benne semmi. Mi van mellett egy autó? Hát ott. A büfébe kéne bemenni. Mint oda. Menjek belőle. Az zárd össze. Basz meg, jött a vonat, épp úgy beérte. Szétszúrtak. Gyorsan nézzünk körbe. Hát én megmondtam, hogy nem érünk meg bejönni. Mondtam, hogy nem éri meg bejönni. Figyelj, ott lett volna a Pali, mentem volna neki szólni. Kezem, úgy lesz bózsult. Lehüllyed, halka. Oda ne is menjünk be, nem látod? Nézd. Innen látszik, nem jó. Nem éri meg bemenni. Ide se érte meg. Mondom, a reptérre kéne kimenni. A reptérre kéne kimenni. Ez egy ilyen autószerelésszerűség volt szerintem. Kell kárpit? Vagy mi az? Tedd el emlékbe. Csak le gecinek.
Gyere már, hát rendelnék nekit. Nem ennyi. Rendel, hívana. Próbáltam úgy beszélni, hogy ne vízhangzódjon. El kéne menni a bicikliért, megnézni, hogy megvan-e. Minek? Van itt egy budi. Azt úgy ennyi. Az onnan be tudunk menni, nem? Ja nem. Nem éri meg. Hát akkor menjél, meg átadom a telefont. Meg akkor itt maradok. Ott egy kis szoba. Ott egy kis szoba. Mi van? Várjál meg. Vagy nem? Azt hittem nekem fel. Ne is menjél ki. Tomi. Mi? Nem jó, mert itt a Pali a kocsival. Menjünk vissza, nézzük meg a biciklit. Jó napot, egy mekit? Egy meki menüt. Jó? Nem megyek, menjünk, nézzük meg a biciklit. Tudod egyáltalán mi van ott? Mert szerintem ugyanúgy ilyen törmelékes szobák. Nem jó, mert túl nyílt a terep. Hát mi? Ugye? De láttam. De ha itt már kimegyünk, onnan tudom, már ránk lát a kamera. Mert azt tördik ott, amik ott vannak. Na, de ide nem figyel. Honnan veszed? Szerintem engedjük el. Menjünk át az előzőn. Kap, nem tudtál volna lenni. Tomi? Tomi? Na milyen? Milyen? Semmi, nem mondtam, na gyere vissza. Hallod, gyere vissza. Tomi? Mondtam, hogy nincsen semmi. Meg kell nézni. Megmondtam, de ti nem hittétek. Ez nem valami ürbegzelés amúgy. Hasonló hozzá. Na majd a holnapi. Az majd úgy oda fog baszni. Hát kell. Mamánál alszok úgy is. Én ezt szerintem magammal viszem. Akkor ezt már csak valamelyik nekem megbeszélni. Úgy gyerek így, mintha most üldöztek volna. Tehát, hogy milyen gyorsan jöttél volna ki, menj vissza egy picit. Kiugrottál volna hasassal. Benne van a pokó. Kapott egy kicsit. Mi? Lehet, hogy kapott egy kicsit. Hát meg a pokó is. Mit?
Észrevette? Nem, csak Buda. Volna nézni azt. Mit? A kocsis nem kiugranánk, a kocsis minket nem látna. De hol ugranánk ki? Ott a kerítés mellett van az a ilyen felgenyúzott keci. De van felette az a szőnyes keci. Nincs. Hát, I don't know. Ne? Menjünk ki hátul szerintem. Ez még egyszer. Ja, megvan, hogy ez mi. Nagyon instabil ez a fa. Na gyere. Tomi, gyere utánam. Aha. Merre? Megyünk tovább akkor arra. Megyünk tovább arra. Meg kéne, hol kéne menni. Előre szaladnánk ott bal gecibe, és úgy kiásul nem lát minket, az ott kiugrani a kerítésen. Hát vagy itt kimegyünk hátul, megyünk tovább hát arra. Azt kimegyünk ott, ahol elsőnek bementünk. Forszívózzál, fiam, hogy kell? Az. Az én fiam. Hazaviszem, Geci. Minek? Mi ez, Soki? Akkor ad Geci, pamfölő, pamak. Szóval valahol arra dolgoznak, áll egy kocsi, amiben ülnek, ha összefoglalom. Bejöttünk hátul, végigfutottunk, az Airsoft pálya mellett jöttünk, onnan jöttünk, ide befutottunk, ott dolgoznak, kicsit arrébb ott áll egy kocsi, amiben ülnek, ez meg nem tudom mi a fasz csinál. Szóval, ja. Tomi ott akar kiugrani, ahol van egy kerítés, de ott észre tudnak minket venni. Szóval... Döntésképtelenek vagyunk. Állj le! Én azt mondom neki, ott menjünk ki hátul, ahol bejött. Ő nem akar, mert ő Tomika és hülye. Ja, és amikor én futottam ide be, akkor jött pont onnan egy vonat. Amikor én ide futottam, akkor jött egy vonat. És viszi magával a porszívót egy gyerek. Ez egy rossz ötlet. Ez nagyon rossz. Jobb faszért hozta a kurva porszívót csinálni. Nem tudom. Azért. Itt nem tudunk kimenni, te fasz. Guggolj le, mert te kurva nagy vagy. Ott a kocsi, az lehet láthat minket kifutni. Nem, hogy a telefonozik egyfolytában, nem láttam. De a munkásokat várja. És ez csak előre néz, mert arra hátra nem néz. Mi a faszomnak nézni hátra? Meg 2 gyerek már egy órája eljött erre, ahova nem lehet menni. Csak ide be. Itt jobbak vagyunk, mert itt egyenesen ki tudunk futni. Hát minden a terve. Eddig mindig a te tervedet követik, most kövessük már az én tervem. De azt a kocsit. Előbb is te tervedet.
Az meg, én meg így itt állok, azzal szembosszot van kamera. Ott, ahol vannak azok a pótkocsik, ott van amúgy a kamera. Innen pedig bátran oda. Tudom, mondom, nálatok alszunk, ki kéne jönni este ide. Hát nem tudom, mert az a baj. Nálunk semmit nem tudunk csinálni. Az a baj. Hiszem a laptopomat is. Hát az az amit Tudunk bémanzsírozni. Golyle. beszélnék, akkor ma adja ide a laptopját, a gamer laptopját. Azt azon tudunk játszani. Mit? Bár Fortnite. De BeamNG az neked fizetős volt, vagy úgy? Ez mi? Vonat? Az baj, akkor le kéne majd bukni. Mondom, kövessetek el. Itt nem lát, mert mögötte van. Jó, oké, de ott látni fog. Ezeket! Most felbújtunk. Istu. Hogy. Jó van, na. Mondom, hogy fogász. Jó, akkor egy gyors sétálok vissza. Az nem lesz jó. Jetszi, hogy gyere. Túl sok volt a Fortnite. Túl sok volt a Fortnite. Azt itt hol mászolunk itt a fasz? Ja, csak de utálom ezt a gyereket. Gödő. Most megyünk. Most már itt, na menjél előre. Menjél már, haladj. Fogj ide a kamerát. Kint vagyunk. A porszívó. Hagyjam már posz. Beszúrtalak. Faszom, te limbálózik. Nem lát? Hogy szaladtál volna? Tudod, a szátul ott álltak volna a rendőr. Ha gyalog lettünk volna, akkor ma mehetnénk is haza. Ja. És tesóm ezen a buszon lenne. Mit mondanál neki? Miért vagy itt? Balra van egy ilyen izé. Hát tudod, ez a űrbe, álljon. Hát tudod, van ilyen űrpex nevezetű hobbi. Van biciklid. Ott van, jó, ott vannak a biciklik. Akkor gyerekek, megyünk tovább űrbexelni. Nem pihenjük. Szerintem is, hogy ez jó kis pihit. Kéne meg kezemet melegíteni, szóval állítom.